Hyvää huomenta, jó reggelt, vagy délelőttöt. Szeretettel köszöntünk mindenkit ezen a könyvbemutaton, amelyen Minna Rytisaloval fogunk beszélgetni Lempi című regényéről. Sydämellisesti tervetuloa tänne. Esittelemään sinun esikoisromanssi Lempi, amely 2016-ban jelent meg, joka ilmestyi vuonna 2016. De először pár szót szeretnék a szerzőről mondani, ensinnäkin muutama sana sivusta. Finnországban, Sodankylälben, Észak-Finnországban, Lappföldön található település, ott született, és jelenleg Kuusamoon lakik, ami már hivatalosan nem Lappföld, de Lappföld szélén található, és nagyon sokáig finn nyelvet és irodalmat oktatott iskolában, általános iskolában. Ez az első regénye, a Lempi, amely 2016-ban jelent meg, és ezen kívül még két regénye látott napvilágot. A második az Rouva C, azaz C asszony címmel 2018-ban, és tavaly a Jenny Hill, vagy Jenny Hill 2023-ban, ezen kívül pedig egy másik finn íróval, Tommi Kinnunennel közösen jegyeznek egy Huokauksia Luokasta című, azaz Sóhajok az osztályteremből című kötetet, amely szintén tavaly jelent meg. Ez egy ilyen levelezésből álló könyv. Niin siis esikoisromaanisi ilmestyi vuonna 2016, sitten seuraava Rouva C 2018 ja Jenny Hill viime vuonna sekä Tommi Kinnusen kanssa kirjoitettu Huokauksia Luokasta myös viime vuodelta kirjeenvaihtokirjana. Ez a Lempi ez rögtön kapott több elismerést is, például a Botnia díjat, akkor egy köszönet a könyvért érmet, illetve az úgynevezett Blogisztániának a Finlandia díját is. Van a hivatalos Finlandia díj, ami a legnagyobb finn irodalmi elismerés, és a könyvbloggereknek a Finlandia díját kapta meg, illetve érdemes megjegyezni, hogy idén novemberben fogják bemutatni az ebből készült színdarabot a Helsinki Városi Színházban. Siis Lempi sai heti Botnia-palkinnon ja kiitos kirjasta Mitalin ja Blogistanian Finlandia-palkinnon, ja siitä tulee siis näyttämölle Helsingin kaupunginteatteriin teatteriversio nyt marraskuussa. Még annyira pazarolnám a szót, és aztán utána átadom majd mindjárt Minnának is. Annyit mondanék még, hogy aki nem annyira járatos a finn nyelvben, azt talán nem feltétlenül tudja, hogy a Lempi egyrészt név is, másrészt tulajdonképpen a szerelmet, vagy szeretetet, szerelmet is jelenti, és összetett szóként pedig használják ilyen előtagként mondjuk a kedvencnek a kifejezésére. Tehát például én mondhatom, hogy ez az én egyik kedvenc könyvem, ami egyébként igaz is. Az úgy hangzik, hogy lempikirja. És ezt kerroin, että lempi tarkoittaa myös rakkautta, ja tämä on myös, siis sana toimii myös semmoisena yhdyssanan alkuna. Lempikirja esimerkiksi, tämä on yksi lempikirjoistani, joka on ihan totta. Ja olen todella ylpeä ja iloinen, että se on ilmestynyt myös unkariksi. És nagyon örülök és büszke vagyok rá, hogy ez végül megjelent magyarul is. A könyv Lappföldön játszódik, a lappföldi háború, tehát a második világháborúnak az utolsó szakaszában. Ez számodra ismert vidék, hallottál gyerekkorodban történeteket, vagy hogyan jött létre ennek a könyvnek az ötlete?
siis kirja sijoittuu Lappiin ja Lapin sodan, eli toisen maailmansodan loppuvaiheeseen, joka on siis sinulle tuttu seutu, Lappi. Kuulitko lapsena paljon tarinoita tästä sodasta ja tästä historian vaiheesta ja miten tämän koko kirjan idea syntyi? Kiitos, ja on tosi ihana olla täällä tänä päivänä. Mä oon tosi otettu, että olen saanut kutsua ja pääsen puhumaan tästä mun vanhasta tytöstäni. Köszönöm szépen, és nagyon-nagyon boldog vagyok, és meg vagyok hatva, hogy eljöhettem, és beszélhetek erről az én tulajdonképpen már öreg kislányomról, régi gyermekemről. Minun koti on Sodankylässä ja Lapissa. Ja kun mummi ja pappa palasivat sodasta ja evakosta vuonna 1945, koko kylä oli poltettu maan tasalle, koska saksalaiset saivat vetäytyessään lähtöön käskyn mukana käskyn, että heidän täytyy hävittää kaikki. Ja näin oli tapahtunut. Tehát én Sodanküléből, Finnországból, Lappföldről származom, és amikor a nagyszüleim, a nagymamám és a nagypapám 1945-ben visszatértek, mert el kellett menekülniük, amikor visszatértek, akkor úgy tértek vissza, hogy gyakorlatilag teljesen a földdel egyenlővé tett falut találtak, mert a németek, amikor visszavonultak Finnországból, akkor azt a parancsot kapták, hogy mindent meg kell semmisíteni, és tönkre kell tenni, és föl kell égetni. Koko Lappi oli poltettu, kaikki asukkaat oli lähetetty evakkoon Ruotsiin ja Pohjanmaalle, eli siellä ei siviiliväestöä silloin sodan viime vaiheessa ollut. Ja kun he palasivat, he joutuivat aloittaa elämän ihan tyhjästä. És Lappföld teljesen el lett pusztítva, minden ott lakó ember elmenekült, egyrészt Svédországban, másrészt Pohjanmában, Finnország kicsit délebben fekvő részére, tehát gyakorlatilag civil lakosság, polgári lakosság nem is maradt ott, és akik visszatértek, azoknak gyakorlatilag a nulláról kellett kezdeniük az életet. Ja nämä tarinat siitä elämän aloittamisesta on mulle totta kai tuttuja, koska mummi kertoi niitä silloin, kun olin pieni tyttö ja olin siellä mummi ja papaan luona. Eli ne on ollut semmoisia niin kuin paitsi nähtävillä siinä fyysisessä ympäristössä, että tässä oli ennen talo, mutta nyt tässä on pelkkä kivijalka tai muuri jäljellä, koska siihen ei rakennettu koskaan mitään uutta, niin fyysisesti, mutta myös tämmöisenä tarinoina, että minkälaista oli palata tai minkälaista oli sodan aikaan vielä silloin, kun mummi oli siellä maalla pienessä talossa pienten lasten kanssa ja hoiti karjaa. Ja kun hänen piti lähteä iltalypsylle, niin hän pysähtyi portailla pimeässä ja haisteli, että haiseeko mahorkka. Onko täällä venäläisiä partisaaneja, jotka tappoivat siviilejä siinä muutaman 10 kilometrin päässä olevassa kylässä. Eli tässä on paljon semmoista, joka on niin kuin mulle suvun tarinoina tuttua, mutta mikään Lempin tarinoista ei ole suvun tarina eikä näitä asioita ole tapahtunut kenellekään, vaan kyse on fiktiosta, mutta niin kuin se ajallinen miljöö, mikä siinä on, ja lisäksi se ihan niin kuin aidosti se kotikyläni miljöö, niin ne ovat totta tuossa kirjassa. Természetesen hallottam történeteket gyerekkoromban a nagymamáméktól, a nagymamámtól, és a történeteken kívül a fizikai nyomai is látszottak a háborúnak, tehát ott volt a háznak mondjuk a lábazata, vagy egy fal, tehát annak a helyén nem épült semmi, de hogy nyomok ott voltak, és a nagymamám olyanokat is mesélt, hogy amikor a háború zajlott, akkor kiküldték tehenet fejni, és akkor megállt a kapuba, és akkor körbe szaglászott, hogy érződik-e valamilyen cigaretta füst, hogy esetleg vannak-e ott orosz katonák, akik ott a környékben gyilkoláztak, és tehát, hogy félt, ilyen élményekről is beszámolt nekem, tehát hogy volt egy csomó ilyen élmény, meg történet, amiről hallottam, de
a Lempiben szereplő történések azok abszolút fiktívek, és nem történtek meg a valóságban. Olitko pitkään haaveillut kirjoittamisesta ja mikä sai sinut niin kuin kiinnostumaan kirjoittamisesta? Régen, ugye tanítóként vagy tanárként dolgozott, régen álmodoztál arról, hogy írni szeretnél, és mi volt aztán, ami megadta a löketet ahhoz, hogy írj? Minä olen aina ollut lukija. Is olvasó voltam. Ja kun on tarpeeksi kauan lukenut, niin aika monelle lukijalle tulee mieleen, että no osaisinkohan itsekin kirjoittaa kirjan. És hogyha elég sokat olvas az ember, akkor fölmerül benne, hogy vajon én is tudnék-e írni könyvet. Mutta ensimmäisillä ja ainoilla treffeillä mieheni kanssa vuonna 1996 ja hän kysyi minulta, että mitä sä haluaisit tehdä tai mistä sä haaveilet. Ja silloin sanoin hänelle, että haluaisin kirjoittaa joskus kirjan. Se oli siis 96 ja Lempi ilmestyi 2016. Aika paljon piti harkita siinä välissä. Mikor a férjemmel az első randink volt, ez 1996-ban történt, akkor megkérdezte tőlem, hogy mi a vágyad, mi az, amit nagyon szeretnél, és akkor azt mondtam neki, hogy szeretnék majd egyszer könyvet írni. És hát ez 96-ban volt, és 2016-ban jelent meg a könyv, tehát azért sokáig kellett álmodozni róla. Ja sitten täytin 40, mikä tuntui tosi tärkeältä rajapyykiltä naisen elämässä siinä hetkessä. Nyt olen vähän eri mieltä jo siitä. Ja ajattelin, että nyt kun tässä vanhenen, niin ettei vaan käy sillä tavalla, että kun olen vanha, toivottavasti joskus oikein niin kuin iäkäs, että sit harmittaa, että en edes kokeillut, että osaisinko. És amikor betöltöttem a 40-et, ami akkor nagyon fontos mérföldkőnek tűnt egy nő életében, most már nem így gondolom, de gondoltam, hogy ha majd öreg leszek, olyan igazán idős, akkor kár lenne, hogyha azon bánkódnék, hogy miért nem próbáltam meg. Jó, akkor annyit mondanék, hogy aki nem olvasott semmit a könyvről, hogy úgy kezdődik a történet, hogy a férj, akit egy nagyon rövid, boldog időszak után elküldenek a frontra, és a feleségét ott kell hagynia terhesen. Szóval ez a férj visszatér, és a felesége nincs ott, a gyerekek szintén elmentek a cselédjükkel, és így tér haza. És 3 elbeszélőnk van. Van Williami, a férj, aki egy ilyen nagyon szerető és a feleségért rajongó férfi. Van egy Ellie, aki az ő cselédjük, aki egy ilyen elég összetett személyiség, aki gyűlöli tulajdonképpen a gazdasszonyt, ha úgy tetszik, Lempit, a feleséget, illetve van a Lempinek az ikertestvére, a Sisko nevű, akinek a neve egyébként testvért, vagy lánytestvért is jelent, akiről pedig azt tudjuk meg, hogy egy finn, illetve egy német tisztel elment Németországba, ami szinte egyébként egy jellemző, vagy nem egy egyedi jelenség volt akkoriban, és erről mások is sokan írtak, például Katja Kettu, a magyarul is megjelent Bába című regényében. De hogy kérdést is föltegyek, az érdekes, hogy minden szereplő csak egyszer jut szóhoz, de mégis, ahogy így szeletenként, daraponként összeáll a történet, egy ilyen balladaszerű világ jön létre, amiben nagyon végig meg tud maradni az izgalom, hogy ezt hogyan sikerült meg elérni, hogy ez a szerkezet így létrejöjjön. És siis mä kerron siitä, että miten tarina alkaa, että mies, joka joutuu niin kuin rintamalle lyhyen onnen jälkeen, hän palaa kotiin ja Lempi, joka oli silloin raskaana, kun hän lähti, hän ei ole enää siellä ja lapset myös ovat poissa Pian, eli Ellin kanssa. Ja meillä on
3 kertojaa, jotka siis ovat Viljami, erittäin rakastava ja naista ihaileva mies, ja Piika Elli, joka on melko monimutkainen hahmo, joka vihaa tätä emäntää Lempiä, ja on sitten sisko, joka lähti saksalaisupseerin kanssa Saksaan, joka myös tuttu muista kirjoista, niin kuin mä mainitsin Katja Ketun Kätilöstä. Ja se, mikä on omituista tässä romaanin rakenteessa, on, että jokainen pääsee ääneen vain kerran, ja silti tämä jännitys on ihan alusta loppuun saakka läsnä. Ja miten olet onnistunut niin kuin luomaan tämän rakenteen? No se on ihana, jos se toimii sillä tavalla. Sitähän tavoittelin siinä. Örülök, hogyha ez valóban így működik, ez volt a célom is. Kun lähdin kokeilemaan, että osaisinko kirjoittaa kirjan, niin halusin kokeilla, osaisinko kirjoittaa sellaisen kirjan, että kun sen loppuun pääsee, niin onkin pakko palata alkuun. Että mistä tässä oikein oli kyse ja mitä tässä oikein tapahtui ja ymmärsinkö nyt kaikki nämä vihjeet oikein. Ja silloin, amikor elkezdtem dolgozni rajta, akkor ez volt a célom, hogy amikor a végére jutunk a könyvnek, akkor érezzünk késztetésre, hogy visszatérjünk az elejére, és akkor gondoljuk hát, hogy most mi is történt, hogy történt, jól értettem, hogy mi is volt. Eli mulle kirjailijana jotenkin mun työ lähtee ainakin tähän mennessä, se on lähtenyt aina jostakin rakenteista, jostain tämmöisestä niin kuin rakenteellisista tai kielellisistä tavoitteista, jota lähden tekemään, eikä niinkään tarinankerronnasta. Että se tarina on oikeastaan niin kuin sivuseikka mun kirjoittamisessa, ainakin vielä, mistä tiedä, mistä mä muuttuu. Tehát egyelőre azokban a könyvekben, amiket írtam, mindig valamiféle ilyen strukturális, szerkezeti vagy nyelvi célt tűztem ki magam elé. Tehát, hogy az volt a fontos, hogy a szerkezet jól összeálljon, és nem annyira a történet elmesélés, bár nyilván történetet mesélek, de hogy ezt éreztem fontosnak. Ja sitten näissä 3 kertojassa niin mulla oli kauhean tärkeää ja olennaista lähteä miettimään, että niille kaikille syntyisi omanlaisensa erilainen kieli, koska lukijana monesti tämmöisissä näkökulmakerrontaa käyttävissä romaaneissa mua on harmittanut tai jopa ärsyttänyt vähän se, jos kaikilla niillä kertojilla on samanlainen kieli, niin mä lähdin ihan tietoisesti luomaan niille kaikille erilaista ja omanlaistaan kieltä. És azzal, hogy különböző elbeszélőket választottam, szerettem volna, hogyha ezeknek a különböző elbeszélőknek más hangjuk, nyelvezetük van, mert amikor olvastam hasonló ilyen különböző szemszögekből különböző elbeszélők által elénk tárt történeteket, akkor zavart, sőt mondhatni már idegesített, hogy ezek a különböző elbeszélők azért viszonylag hasonló hangon szólalnak meg. Ja ehkä tästä, niin, että millä tavalla tämä oikein syntyy. Ehkä tähän liittyy se, että mulla on äidinkieli- ja kirjallisuuden opettajan koulutus ja mä oon tehnyt sitä työtä pitkään. Mä oon lukenut aina analysoiden ja mulla on niinku, mä olin myöskin tarpeeksi vanha jotenkin esikoiskirjailija ehkä, että mulla oli tämmöiset niinku rakenteelliset ja kielelliset asiat eikä suinkaan tarinan kerronta tai kaikkein vähiten mikään oman tarinan kerronta mielessä, niin kun lähdin kokeilemaan esikoisteoksen tekemistä, niin kuin esikoisilla monesti on. És mivel ugye sokáig dolgoztam anyanyelv és irodalomtanárként, sokszor úgy közelítek a szövegekhez, hogy elemzem őket, és ez a szempont érvényesül, és igazából nem annyira a történetmesélés, pláne nem a saját történetemnek az elmesélése, hanem elbeszélése, hanem ezt éreztem fontosnak. Joo, kuunnellaanko ensimmäinen pätkä tästä kirjasta? Hallgassuk meg akkor Farkas Fanni előadásában az első szövegrészletet, amely gyakorlatilag majdnem a könyvnek a legeleje. Rovaniemi, 1944. szeptember 14-e. Kedves Viljami,
Ezt most azért írom, hogy nem mástól tudja meg. Megjött a parancs, és oda megyünk, ahová mondják. A felesége nincs velünk. Egy német kocsiba látták beszállni. Gratulálok a fiához, ő jól van. Kapott tejet. Antero is jól van. A teheneket már elvitték. Majd írok még útközben valahonnan. Üdv, Ellie. Haparanta, 1944. szeptember 30-a. Kedves Liami, érdeklődtem a feleségéről, de nem tudnak róla semmit. Talán az a legjobb, ha nem gondol rá többet. Most igyekezzen erőre kapni. A fiúk jól vannak. A kisebbiket Arennek szólítom. Üdv, Ellie. A svéd oldalon, 1944. október 15-e. Kedves Liami, őszinte részvétem. Azt mondják, az asszony meghalt. Sajnálom, hogy így alakult. A fiúk jól vannak. A gondjukat viselem. Üdv, Ellie. Liami. Amikor az egész elkezdődött, semmi sem ment lassan, és semmi sem volt nehéz. Sót kellett vennem, meg fehér festéket az ablakkerethez, és autóval egészen a városig el tudtam menni. Ez is csak a véletlen műve volt. Megnéztük a németek épületeit, Johannes Heigile, meg én. És volt valami, vagy a délelőtti napfényben, vagy a frissen fűrészelt fa illatában, vagy abban az érzésben, ami akkor tör rá az emberre, amikor váratlanul megérzi a tavasz melegét, és inkább a kezébe viszi a kesztyűjét, kigombolja a kabátját, hallja a madarak hangját és az eresztőcsorbó vizet. Ez a valami az újrakezdés érzése késztethetett arra, hogy megkérdezzem. Nem tudtam, hogy hívják a boltos lányát, hát meg kellett kérdeznem, és ez már önmagában is mosolyt csalt az arcomra. Lehajtottad a fejed, fellestél a szempillád alól, az arcodon mosolygödör jelent meg, miközben halkan kimondtad, Lempi. Lempi, azaz szerelem. Gyengétség, látság, melegség, gondoltam, és mindezt a hangodból hallottam ki. Az ablakot akarod lefesteni, kérdezted, és felemelted a fejed, egyenesen előre néztél. Azt nem, csak a fát, feleltem, és az egész arcod mosolygott. Létezhet-e egyáltalán ilyen ragyogás, és majdnem hangosan felnevettél, az egész erdőt le akarod festeni? Mekkora? Kérdezted, aztán mondtál valamit a húgodnak, aki kuncogott, vagy hát én megmondtam, vagy ilyesmi, mintha éppen beszéltetek volna valamiről. Gyere majd újra, mondtad, amikor átadtad a csomagot. Az ujjad az enyémhez ért. Odakint a jégcsapok végéből víz csöpögött, mire azt feleltem. Ha hívnak, jövök. Valahogy tudtam, hogyan folyam bele ebbe a könnyed beszélgetésbe. És azzal folytattad, hogy akár hívhatlak is, hívlak szépen, vagy úgy. És akkor hirtelen ott termett az arcomon a lány ajkát éreztem. Így történt. A könyv címe tehát Lempi. Lempi a főszereplő, de ő egyáltalán nem jut szóhoz a regényben. Minden, amit róla tudunk, azt a többiek elbeszéléséből, ennek a három elbeszélőnek a szavaiból tudjuk meg. Arra lennék kíváncsi, hogy neked, amikor írtad a könyvet, Lempi már kész alakként határozott körvonalakkal megvoltál fejedben, vagy menetközben rajzolódott ki, ahogy a többiek meséltek. Siis vaikka kirjan nimi on Lempi ja hän on niin kuin päähenkilönä, mutta hän on kokonaan poissa oleva henkilö. Kaikki mitä hänestä tiedetään niin kuin muiden kertojien sanoista ja kertomuksista. Mutta silloin kun kirjoitit tätä tekstiä ja romaania, oliko Lempi jo niin kuin omana hahmonaan selkein ääriviivoin päässäsi, vai piirtyykö hän sitten sitä mukaan, kun kertojat kertoivat omat kertomuksensa? Jos joku kysyisi minulta, että miltä Lempi näyttää, niin mä en tietäisi. Ja valaki megkérdezné tőlem, hogy néz ki Lempi, nem tudnám megmondani. Vaikka mä olen nähnyt hänestä valokuvan. Bár fényképet láttam róla. Joka on valitettavasti kadonnut. Se oli Instagramista joskin sellainen vanha hääkuva, jossa oli morsian ja sulhanen ja sitten joku toinen tyttö. Et jostain syystä oli otettu tämmöinen juhlakuva, jossa oli joku
tyttö vedetty mukaan siihen kuvaan. Ja muistan tämän niin joskus silloin alkuvaiheessa, kun Lempiä mietiskelin nähneeni jonkun tämmöisen, että mikä juttu tämä on, miksi hääkuvassa olisi 3 ihmistä? Så van egy kép, vagy volt az Instagramon, ez már eltűnt. Láttam egyszer egy képet, egy esküvői fotó volt, egy pár, tehát egy mennyasszony és egy vőlegény, és még egy lány, vagy egy nő, akit valamiért oda behúztak a képbe, és ezt úgy nagyon furcsáltam, hogy miért van egy esküvői képen egy harmadik ember is. Se on myös ihmeellistä, kuinka paljon Lempi, siis poissa oleva ihminen, voi vaikuttaa niin kuin muiden kohtaloon niin pitkään. Miten se on mahdollista? Ja siis furcsa, hogy egy ilyen távol lévő ember, aki egyáltalán nincs már jelen a többiek életében, mégis nagyon sokáig hatással van rájuk és a sorsukra, hogy ez hogy van. No, se on mahdollista tietenkin rakkauden takia, niin kuin Williamilla siinä. Hän on saanut maailman ihanimman tytön omakseen. He saa viettää elämänsä suloisimman ja rakkauden täyteisimmän kesän nuorena parina. Keskiön aurinko paistaa ja heillä on aivan ihana. Totta kai Lempi vaikuttaa Williamiin ja sitten kun Lempi on poissa, niin eihän hän pääse siitä yli. Hän on surun murtama mies, kun hän yrittää palata kotiin. Sitten taas toinen kertoja Elli kokee, että Lempi on saanut jotakin sellaista, jota hänen olisi pitänyt saada, jota hänelle ei ole suotu. Ja Lempiin kohdistuu hänelläkin aika suuret tunteet, jotka kyllä on sitten aika päinvastaiset kuin Williamilla. Ja sitten se 3. kertoja, sisko, niin hänelle Lempi on ollut kaksoissisko. Ja hän kantaa sitä Lempiä ja sitä kaksosuutta mukanaan koko elämänsä ajan. Hän kertoo asioita melkein niin kuin nykyajasta käsin ja muistelee niitä tapahtumia, jotka tapahtui silloin, kun he olivat nuoria tyttöjä. Kun he siskoksina Rovaniemen kauppalassa olivat ja Lempi sitten lähti sinne maalle ja meni naimisiin ja mitä hänelle tapahtui ja mitä kaikkea muuta. Ja jotenkin se, että kaikki he näkee Lempin, mutta he näkee erilaisen Lempin, niin se on lähellä sitä teemaa, jota halusin tuossa käsitellä, eli että kuinka me emme ihmisinä koskaan näe toisiamme kokonaisina. Me näemme vaan jonkun pienen palasen tai pienen siivun tai pienen hetken toistemme elämästä, ja vaikka jokainen meistä on oman elämämme päähenkilö. Tuli pitkin. Szóval azáltal lehetséges ez, ugye az volt a kérdés, hogy hogyan lehet, hogy ilyen sokáig hat mindenkinek az életére, azáltal lehetséges például, hogy a William, a férj, nagyon-nagyon imádta ezt a feleségét, akivel sajnos csak egyetlen közös nyaruk volt, és ez egy csodálatos időszak volt, rajongott érte, és átélték az éjféli nap alatt a boldogságot, és igazából úgy tér vissza a háborúból, hogy teljesen megtörte a bánat és a szomorúság és a gyász, hogy a felesége már nincsen. És ezért, tehát hogy ő rá ezért van hatással, akkor van egy Elli, ez a cselédlány, aki szintén nagyon erőteljes érzelmeket táplál a Lempi iránt, de nem pozitív értelemben, hanem éppen ellenkezőleg úgy érzi, hogy a Lempinek volt része mindabban, ami neki nem adatott meg, ami neki járt volna, vagy ő neki kellett volna megkapnia, és nem kapta meg. A harmadik elbeszélő az ikertestvér, pedig a Sisko, ő pedig magában hordozza tulajdonképpen még mindig az ikertestvérét, és bár egészen a mai napig elnyúlik ez az elbeszélő szál, de megmaradnak ezek az emlékek, amikor ők, nem tudom, együtt Rovaniemiben, a boltban együtt dolgoztak az ikertestvérével, és hogy akkor milyen volt, és aztán a testvére elköltözött vidékre, férjhez ment ehhez a Williamihoz, ő pedig ugye megtalálta ezt a bizonyos német tisztet, akivel
Németországba ment, és aztán hogyan alakult az ő további sorsa. És azt akartam mindezzel érzékeltetni, hogy igazából soha nem tudjuk a másik embert teljes egészében látni, mindig csak valami kis szeletet, egy darabot látunk belőle, és sosem az egészet. Pont erre akartam én is kiukadni egyébként, hogy igazából 3 különböző elbeszélő szempontjából, 3 szerep szempontjából és 3 időszakból kapjuk meg az információkat, de igazából ez mind 3 igazság. Tehát, hogy akkor úgy áll-e a dolog, hogy nincs egy igazság, hanem mindig sok igazság van. Just tästä meinasin kysyä nyt, että saadaan tietoja, erilaisia tietoja 3 henkilöltä, 3 kertojalta, 3 roolia kohti ja myös 3 ajanjaksosta. Ja tuntuu siltä, että totuutta, niin kutsuttua totuutta ei olekaan olemassa, vaan olemassa erilaisia totuuksia. Ja onko todella näin? Varmasti se on ja jokaisen meidän oma totuus on ainoa oikea. Sillä tavallahan me tässä maailmassa kuljetaan. Että minähän tässä nyt tiedän, että miten tässä pitää olla ja muodostan omat mielipiteeni. Ja sen takia onkin aika kiinnostavaa tehdä vähän tällaista ristivalotusta, että henkilö, joka koetaan tietynlaiseksi, voikin toisen silmissä olla ihan erilainen. Igen, hát valószínűleg így van, mert mindenki úgy gondolja, hogy az, amit ő gondol, vagy ahogy ő kialakítja az álláspontját, az az igazi, vagy az az igazság, és ezért érdemes kicsit így más megvilágításba helyezni a dolgokat, hogy kiderüljön, hogy más is lehet igaz. Minua kiinnostaisi erittäin paljon Lempin oma tarina. Tuleeko siitä koskaan semmoinen vakuuttava tarina? Engem nagyon érdekelne, hogy Lempi hogy mesélné el a történetét. Megtudjuk ezt valaha. Ihan kauhean monet lukijat on Lempin jälkeen sanoneet tai pyytäneet, että voisiko tulla Lempi 2, niin voisiko tälle tulla jatko-osa ja kirjoittaisitko vaikkapa Lempin näkökulmasta tämän saman, mutta en kyllä näillä näkymin ole sitä tekemistä tietenkään koskaan, ei pidä sanoa ei koskaan, pidätän oikeuden muuttaa mieleni, jos alkaa joskus siltä tuntua, mutta toistaiseksi ei. Ja sehän on mulle kirjailijana aivan valtavan ihana kiitos, jos joku on viihtynyt siellä minun luomassa fiktiivisessä maailmassa niin paljon, että haluaisi palata sinne vielä uudestaan. Se on ihanaa ja jotenkin se tuntuu jossakin niin kuin kirjailijan sielun syvimmissä sopukoissa aivan tosi ihanan kutittelevalta. Nagyon sokan a könyv megjelenése után nagyon sok olvasó mondta, hogy jött és kérdezte, hogy na, lesz-e Lempi 2, írsz-e hozzá folytatást, vagy akár a Lempi szempontjából, akár más szempontból. És ez nagyon-nagyon bizsergeti az író lelkét ez a kérdés, mert nagyon örülök neki, hogy az olvasók jól érzik magukat abban a világban, amit teremtettem, és szeretnének oda visszatérni. De nem tervezem, persze nem mondom azt, hogy soha nem mondjuk, hogy soha, fenntartom magamnak a jogot ahhoz, hogy meggondoljam magam, de egyelőre nem tervezem. Sanoisitko, että tämä romaani kertoo niin kuin rakkaudesta ja rakkauden eri muodoista ja vääristymistä tavallaan. Mondanád azt, hogy ez a regény, ez a szerelemről, szeretetről és a szeretet különböző formáiról és eltorzulásairól szól? Ehdottomasti joo. Se kertoo romanttisesta rakkaudesta ja siihen liittyy tuo katkelma tuossa, joka luettiin. Siinä oli sellainen romanttisen rakkauden syntyhetki kuvattuna. Mä sulkeissa tästä kohdassa sanon, että mun isä sanoi, että
et sä kyllä niin kuin ymmärrä miehen sielun elämästä mitään. Et mä en tiedä, rakastuuko miehet eri tavalla kuin naiset, mutta joka tapauksessa semmoinen romanttisen rakkauden alku tähän on kuvattu. Mutta tässä on kyse myös sisarusten välisestä rakkaudesta ja siteestä, joka ei katkea. Tässä on kyse myös rakkaudesta paikkaan ja siitä, että joku paikka voi tuntua kodilta heti, kun sinne ensimmäistä kertaa menee. Ja tässä tietenkin siihen liittyy myös, että on joutunut pois lähtemään siitä kodista ja sitten sinne palaamaan. Siinä on myös semmoisia niin kuin perhesuhteita ja lasten ja aikuisten välistä rakkautta. Jonkun verran kuvataan Williamin lapsuuden perhettä, minkälaista hänellä oli silloin äitinsä ja isänsä kanssa ollessaan. Ja kuvataan myös sitä rakkautta, jota Elli alkaa tuntea niitä lapsia kohtaan, joita hän hoitaa. Että on siinä monenlaista rakkautta. Ja mindenképp én is ezt mondanám, van szó egyrészt erről a romantikus szerelemről, szeretetről, amit William érez a felesége iránt, ami ugye az imént hallott a könyv elejében is tetten érhető. Ugyanakkor szó van a testvérek közötti szeretetről, szó van a hely iránti szeretetről, hogy valaki szereti azt a helyet, ahol lakik, amit az otthonának érez, de például szó van a Williami gyermekkoráról is, hogy az ő gyermekkorában milyen kapcsolata, viszonya volt a szüleivel. Zárójelben jegyzem meg még a Williamival kapcsolatban, az édesapám azt mondta, hogy te nem értesz a férfiak lelkéhez, hogy ők mit gondolnak, meg hogyan szeretnek, meg hogyan szerelmesek. Hallgassuk most meg akkor a második szövegrészletet, ami az Ellie, a cselédlánynak a szempontja. Még azt elfelejtettem mondani, amit az előbb Minna mondott, hogy a szeretetből még az is szerepel a regényben, hogy ez az Ellie, ez a cselédlány, ez hogyan szereti, vagy szereti meg azokat a gyerekeket, akiket végül is a Lempi helyett gondoz, és akiknek a gondját viseli. Ja lisäksi mä jatkan tähän vielä, että myöskin siskolla on omanlaisensa rakkaus. Kypsä, vanha avioliitto, josta ei sen enempää. És a testvérnek, Siskónak is van még egy maga, tehát a szerelemnek egy magára jellemző változata, vagy egy olyan szerelem, ami őt érinti. Ebben a történetben egy régi házasság, de erről inkább ne beszéljünk többet. Ellie. Este a kulccsal a kezemben tétovázom. Az ágyon csak a selyemtakarók. A legutóbb használt lepedők szétmálottak, de most nem gondolok erre. Jogom van ehhez, és a kulcs könnyű a tenyeremben. Ott volt elrejtve a helyén. Utoljára érzem úgy, hogy nem nyúlhatok a szekrényeidhez, boltos lánya. Most már igen, és ezért bedugom a kulcsot a zárba. Megzörren a kulcsuk szélében, és a helyére kattan. A fiúk kását esznek, már erre is, még egészen jól megmaradt a liszt is. A gyerekek haja még nedves a szaunától. Nem kérdeznek és nem szólnak semmit, amikor elfordítom a kulcsot és kinyitom az ágynemű tartót. Megcsap az erdeinád illata, ahogy kell. Nézik, nézem. Összetekert lepedők, kivasalt párnahúzatok, a csipkeredői forró vasalóval laposra simítva. Minden a helyén, ez is kész csoda. Minden pontosan olyan, ahogy itt hagytuk a helykirály gazdával, ide bent és odakint is, a házban és az udvaron, a szaunában és a fenyőnél. Talán még a macska is hazajön, megtörténhet. Az ágyneműnek áporodott a szaga. Mindet újra kell mosni, vagy legalább ki kell szellőztetni. Régen is én csináltam, áztattam a koszos lepedőiteket. És egyáltalán nem szégyelted magad. Úgy viselkedtél, mint egy úriasszony. Minden lehetséges módon a tudtomra adtad, hogy mi más fajból és más helyről származunk. Mutogattad a városi hacukáidat, magyaráztad, hogy apád boltjában így, a nővéreddel úgy, ha valamit tenni kellett, mindig valami bajodra hivatkoztál. Mintha nem lett volna elég munka, kapzsiságodban Anterót is magadhoz vetted, és bár eleinte mérges voltam emiatt, már nem haragszom. A szegény kisgyerek otthonra talált nálunk, és jó fiú, ahogy Áre is, pedig félig belőled van.
A fiú kedvéért szépen beszélek rólad, bár gondolatban mindenért lehordalak. Meg tudom zabolázni a szavaimat, de nem voltunk jó viszonyban, sem barátságban, bármit is jelentsen ez. Soha nem volt barátom, sem a nagynénémnél, sem azóta. A faluban Lilbűben volt egy koltaszámi lány, aki próbált velem beszélgetni, mindenféléről kérdezgetett, amikor együtt dolgoztunk a konyhában. Tudok krumplit pucolni, ahhoz is volt külön késem, de az ő beszédét nem értettem. A kanalak még csörömpölnek a tányérok alján, továbbra is az ágynemű tartó előtt állok, elnézem a kis erdei nádfonatot. Ezt is tőlem tanultad. Megmutattam, hogyan kell a durva szárakról leszedni a leveleket, vigyázva, nehogy megvágd az ujjadat. Máskülönben honnan tudtad volna te bamba, akit az apád tartottál? Ilyesmit nem tanítanak az iskolában. Nélkülem bajban lettél volna, az biztos. Igen, én azért voltam itt, hogy megkeressem a betevőt. Ezt senki sem vitathatja, még ha mindent tudna is, és talán egy nap el is fogom mondani. A hekilei gazdasszonytól hallottál az erdei nádról, attól, aki egyszer azt mondta rám, hogy betegesnek tűnök, de a hallásommal semmi baj, és megkérdezted, hogy miféle növény az. Elvittem Anterót Hekilébe, és elmentünk megnézni. Nyár közepe volt, már nagy volt a hasad. Sétálj, átkozott tehén, sétálj, most viszád a feneket, te városi szuka. Ez itt az én vidékem, gondoltam. Nagy kerülőt tettem meg veled azzal az ürüggyel, hogy az erdei nádat keresem. Szuszogva előre mentél, eltévedtél, amint letértünk az útról. Nem igazodtál el az erdő jelein, a tó illatán, a hangyák és a szakázusz múlványán. A combodra támaszkodtál, arcod sápadt volt és csúnyán foltos. A késsel vágtam az erdei nádat, csendesen törölgettem a homlokomat, és a tarkomon éreztem, hogy zúros szemmel nézzel rám. Mosolyogtam. Te akartad. A háború az mindvégig ott jelen van a háttérben. Nem ez a fő téma, de mégis jelen van. És természetesen hatással van az emberekre és az emberek közötti szeretetre, és igazából még a családról, meg a szeretetről alkotott fogalmakat is talán egy kicsit átalakítja, vagy megmásítja. Gondoltál-e arra, hogy most, amikor itt viszonylag a szomszédban háború zajlik, hogy az olvasók egy kicsit másképp is olvassák majd ezt a könyvet, mint akkor, amikor megjelent. Sota on jatkuvasti siis koko romaanissa taustalla, ei ole aiheena, mutta taustalla kyllä on, ja sen vaikutukset on nähtävissä niin kuin ihmisiin ja rakkauteen myöskin, ja se jopa niin kuin muuttaa meidän käsitykset perheestä ja rakkaudesta tavallaan. Oletko ajatellut, että nykyiset lukijat, jotka saa tämän kirjan nyt käteensä, että lukevatko he vähän eri lailla, eri silmin tätä romaania nyt kun sotaa käydään aika lähellä meitä? Tuossa Lempissä aika, jota eletään, on tosi poikkeuksellista. Ebben a Lempiben egy nagyon kivételes időszakot élünk át, rendkívüli. Ja kuitenkin sellaista, joka on arkea tälläkin hetkellä monessa paikassa maailmassa. Ja vaikka me ei niinku tunnistettaisi sitä, mitä siinä tapahtuu osaksi omaa arkea, vaikka se on niinku kaukana siitä turvasta ja siitä rauhasta, jossa me saadaan elää vaikka Suomessa tällä hetkellä, niin jotakin siinä inhimillisessä kokemuksessa on tunnistettavaa ja on yhteistä. Ja se on joku semmoinen niinku yhteinen ihmisyys, jonka puolesta mä haluan puhua sekä tässä kirjassa että muutenkin. Joku semmoinen niin kuin tunnistettavuus ja herkkyys siinä, että millä tavalla meihin vaikutetaan, minkälaisia tunteita me tunnetaan, minkälaisten asioiden kanssa me joudutaan
kamppailemaan kovissa paikoissa ja tiukoilla hetkillä? Elsősorban az emberséget és az emberi mi voltunkat szeretném mindig kiemelni ebben a könyvben is, és a többi könyvemben is, és hogy megismerjük, tudjunk azonosulni ezekkel a helyzetekkel, bár akkor is, hogyha mi olyan szerencsések vagyunk, hogy akár Finnországban, akár itt biztonságban és békében élhetünk. Tuleeko Lempistä elokuva koskaan? Lesz-e film a Lempiből? Ha egyszer színházban már színre állítják. Jos kerran se on lähdössä teatteriin. Lempistä on siis tehty teatteriversioita jo Rovaniemen teatterissa ja Joensuun teatterissa, eli se on niin ensiesityksensä saanut ja nyt se tulee vielä Helsinkiin. Aha. Ja Lempi on ostettu jonnekin, mutta mä en voi kertoa tästä enempää tässä vaiheessa. Ja, egyébként már a színházi vagy színpadi változat az már volt Rovaniemiben és Joensuuban, és a filmjogokat is megvásárolta valaki, de erről nem beszélhetek többet. Utolsó kérdés, szerettem volna erről többet kérdezni, de nem jut rá idő. Ez a Tommi Kinnunennel közösen írt könyv, ami ugye a számunkra nagyon ideálisnak látott és csodált finn iskola rendszerről szól, illetve annak a hiányosságairól vagy nehézségeiről szól. Ezt egy másik írótársaddal együtt írtad, aki szintén, akinek a művei vagy egy műve legalábbis létezik már magyar fordításban. Miért írtatok ilyen könyvet? Úgy érzitek-e, hogy az írónak van ilyen értelemben társadalmi felelőssége, hogy ilyen dolgokról is írjon? Viimeinen kysymys tästä Tommi Kinnusen kanssa yhdessä kirjoitetusta kirjasta, joka kertoo siis meille niin kuin ihanteelliselta näyttävästä suomalaisesta koulujärjestelmästä ja sen vaikeuksista. Et miksi kirjoititte tällaisen kirjan ja luulitteko, että kirjailijoilla on myös tällainen yhteiskunnallinen vastuu ja sekö heijastuu siis tässä kirjassa? Me ollaan Tommi Kinnusen kanssa kumpikin äidinkielen opettajia ja kirjailijoita, eli kollegoita kahdella tavalla. Lisäksi meitä yhdistää Kuusamo, jossa Tommilla on lapsuudenkoti ja jossa minä olen asunut viimeiset 24 vuotta, eli meillä on paljon yhdistäviä asioita. Ja vielä yksi yhdistävä asia on se, että me molemmat ollaan saatu työssämme vakavan työuupumuksen diagnoosi. Ja me kumpikin koettiin, että se, mikä meidät koulumaailmassa ja koulutyössä sairastutti, johtuu valtavista rakenteellisista uudistuksista, joita suomalainen lukio nimenomaan joutui viimeisten 7-8 vuoden aikana läpikäymään uudistusta toisensa perään. Ja mä koen, että ei ole pelkästään niin kuin vastuu, vaan on suorastaan velvollisuus kertoa kirjailijana, jolla voi olla yleisö valmiina ikään kuin kuulemassa sitä hätää suomalaisten nuorten ja suomalaisen koulujärjestelmän, suomalaisten opettajien puolesta. Tommi Kinnunennellakin ugye író kollégám, sok minden összeköt bennünket, például az, hogy iskolában közintézményben tanítottunk anyanyelvet és irodalmat. Kuusamo is összeköt bennünket, ő onnan származik, én ott élek, és több más dolog is. Mindenképpen azt szerettük volna, hogy ja, az is összeköt bennünket, hogy mind a kettőnknél súlyos kiégést diagnosztizáltak, ami a munkának tudható be, vagy ezzel hozható összefüggésbe, és úgy éreztük, hogy nem csak, hogy
van ilyenfajta társadalmi felelősségünk, hanem kötelességünk is beszélni azokról a problémákról, amelyek a finn iskola rendszerrel kapcsolatosak. Elsősorban a strukturális problémák, azok a változtatások, átalakítások, amelyeket az elmúlt 7-8 évben főleg a gimnáziumokban hajtottak végre, hogy ezek miatt úgy éreztük, hogy mindenképpen meg kell szólalnunk, ha már van egy közönségünk, akihez eljutunk, és ez mindenképpen a feladatunk. Kiitos oikein paljon Minna. Tervetuloa uudelleen. Meillä olisi ollut vielä aika paljon muita kysymyksiä, mutta jatketaan sitten seuraavalla kerralla. Köszönjük szépen nagyon, Minna, hogy eljöttél, nagyon örültünk, és lenne még sok kérdésünk, de majd azokat legközelebb fogjuk feltenni. Köszönjük szépen mindenkinek, hogy eljött. Martas Fanninak a segítséget a szövegek felolvasásában, és további szép fesztiválozást mindenkinek, olvassák Minna Rytisalo Lempi című regényét is. És dedikálás lesz a B33-as tannál. Kiitos. Kiitos Bense, kiitos sinulle ihan, että lukenut. Tämä oli ilo. Köszönöm szépen, és köszönöm a szép felolvasást.